magasabb kell. Jó lesz. Anna, ne ilyen durván. Hádra lakad. Gyerünk már, föl! Gyere vissza! Csak a labdát, így van, így fiatal! Mehet végig! Lőjem el! Megint magas a lábad. Zoli, ne rúgj kapály! Zoli, tegyem le a kirúgásra, nem megy oda, és lőjem kapály. Szia, Máté is. Nálad köszönöm. Igen, jó van, szia. Maradj ott, Ricsi, ez az. Így van, gyere, zavard meg most, ott keresztbe. Így van, tiéd lesz a, zavarom. Mehet. Ne játsszuk haza. Ezt vett fel? Wow! Nem baj. Rúgd el előre, ne játsszuk haza. De miért Nem baj, csináltad oda ne rúgjuk, mert az baj. Meg nem én akartam. Igen. Mikor voltál? Jalsó madárfogással lazíts meg. Gyerünk Ricsi, ezt ott kellett volna lenni, menj mögé, nyugodtan. Gyerünk Zoli. Ma inkább kopasz lenni. Ez az Otto. Jó volt. Szép vagy ilyen. Lőkapu. De azért vágod, felsőfokú vizsgája van férfi és női hajból is, aztán nem tudta levágni. Na végre. Így van, na végre. Szól lehet berobbani. Nekünk ilyen kék nazát kéne veszni. Maradj Zoli itt közétük. Egy az Zoli, így van. Semmit nem kell itt, maradj itt. Igyen közelebb már. Mekkora már a ott szólnak az a bár? Kapus. Hozzáért! Hozzáért! Így van! Csúnya volt, Adrián! Te a játékos hozzáért! Így van! Fejezd már be! Nem látom, hogy hol a kapu. Inkább vedd le a stoplisod! Megfogod? Az gáz, nem látom, hogy hol van a kapu. Benti? Miről beszélünk, hogy ez a hozzáérés, nem hozzáérés? Közvetett szabadrúgás volt, és ezzel hozzáért a kapus, és úgy mondta. Ja. Ez egy állat. Nem tudod, de közvetett szabadrúgás. De először inkább végén megkapja. Csinálnál a öreg? Viselkedjél kicsit, jó? MB2-es játékos, ha MB2-es játékos, akkor tudsz viselkedni. Kapust elég. Mit képzelsz te magadról? Ki vagy te? Fejezd már be! Sajtották, hogy nem. Nem tudom, itt lőd a csajod. Ezt nem is tudni kell te. Elfűjjed a gyereket. Szép van, te vagy! Gyerünk! Ez az Ricsi, így van, maradj fel! Adrián, osztátok el, forduljatok meg, jön elé! Így van, ez az. Így van. Az minden kaptad. Figyelj, Zoli! Ez a tiéd, lépek ki rá! Ez az! Most menjek emberhez! Most vegyem át itt a hosszúny! Ez az, vegyük át! Így van! Ajjaj! Így van! Mi van? Jó van, maradj!
Egy van, maradj el. Elröhögjél, basz meg ilyenkor. Ne röhögj, végét ne röhögj. Sírjál. Kapura. Fordulj rá, Otto, mehet. Ott lenne a Ricsi a szélén. Nem baj, nincs semmi baj. Vegyük át, jön a hosszúra. Nem dobás, így van. Miért kapkodunk? Azt mondom, hogy eleve. Azért ő a kabalán. Gyerekek! Ez nem volt két! Ezt meg megadjak, eddig két olyan volt, amit elég. Ez volt leszorítva! Kb. Ennyi van! Én azt mondom, ez nem volt két éppen! Másik négy igen, de ez nem! Ez nem foglalt. Gyerünk, Dani, kifogod! Dani, ne szarjál be! Így van, szép volt, Dani! Bravo! Ez is kész volt a kapusnak! Rajtam múlik. Mi a kérdés? Mi rajtam múlik? Én csak mondom, hogy az egész meccs kb. A kapuson múlik, hogy mit enged be. Így van, mit enged be. Figyelj, osztátok el! Mennyi ak van a zsebében? Menj föl, Szia! Jó? Ez az, engedd ki! Most megy a kapus elé! Adrián, menjetek föntebb most, menjetek föntebb! Ott, így van sólyom! Menj föl, menj föl! Én is. Én is. Jövőre alakítunk egy csapatot is. Tényleg? Komolyan. Én is vagyok lángos. Én már évek óta mondom. Bejlem mindig. Én szívesen játszom. Én is. Na jó van. Én lennék kapus. Jó. Az egy nem lennék. Az lesz az. Szép volt! Ez a... Attól függ, Ne baj! Ne baj! Vegyük át az ember! Hallod, most nem tudok focizni. Hallod, Adri, most csak azért vettem fel, hogy a trükköket meg ilyeneket elsajátít. Így van, így van. Vidd el, vidd el! Menjen ott a szélére! Bal, bal! Így van! Nagyon jó. Szép volt ott, hogy elviszed az ember. Bravo! Gyere van! Nem látom, hogy hol a kapuam. Menj föl, Csabi, a kapus elé, menjél föl! Mindig jobb. Maradj, maradj föl! Maradj fent végig! Így van, mehet! Ó, Balázs! Szarkányos Lorga János. Ugye, Otto, maradj, maradj, így van. Ennyi, értek ki! Így van, ez az, szép volt azért. Ja.